Grecsó Krisztián, aki hű volt hozzám. A jóisten szeret engem. Nem szabad mondani, mert Miki atya szerint ez butaság, de olyan, mint a Mikulás. Ha jót teszek, megjutalmaz. A jóságomért, mert tiszta a szívem. Mármint alapvetően. Nem mint a patyolat, hanem mint a használt ruha. Hogy azért nem retkes, de nem is vadonatúj. Lehet, hogy ezt egy kicsit túlragoztam. A volt feleségem szerint ez kiállhatatlan bennem. Állítólag ezért hagyott el a Hedvig. Mert soha nem bírok befejezni egyetlen árva mondatot sem. De szerintem meg ezért nem szakítanak az emberek, mert hosszúak a mondatok, hanem a pénzért mennek el, meg a test miatt. És hát a Vasas Andor valóban izmosabb nálam. Arról nem is beszélve, hogy hulladéktelepe van. És aki nem undorodik a más szemetétől, annak a más pénzétől sem kell. Én meg egy alul fizetett testnevelés földrajzszakos tanár vagyok, átlagember, átlagos árulásokkal, átlagos hűtlenségekkel, kis stílű hazugságokkal. Még a bűneim is nevetségesek. Egyszer nem látogattam meg a rákos barátomat, de meggyógyult, és csak utána halt meg. Egyszer megcsaltam Hedviget, de muszáj volt. A szeretet nem két ember magánügye, hanem egy nagy háló, amiben mi kicsi pókok vagyunk. És ha Ilonka, aki 4 éve özvegy, zokogva könyörög a szertárban, akkor Istennek az a tetsző, ha kegyelmesek vagyunk, és nem az, ha kegyetlenek. Tiszta szívből csak azt az egyet bánom, hogy azon a nyomorult szerda délután nem nyitottam rá anyámra az ajtót, és inkább bementem a presszóba. Azóta se tettem be oda a lábam, mert csak az van a szemem előtt, hogy az anyám kint fekszik a hóban. Lassan esik a kardigánjára a hó. De az orvos szerint szép halála volt. Nem fulladozott, megállt a szíve is kész. Mire megmosta a hó az arcát, már nem élt. De én mégis az anyámat látom, ha bemegyek a presszóba, ezért nem megyek be. És mióta Hedvig elköltözött az Andorhoz, nincs is időm, mert a gyerekeket nem vitte. Pontosabban Etelkát igen, de a lányunk folyton hazaszökött, és amikor negyedszerre is hazacuccolt, furikkal a falu szeme láttára, a volt feleségem feladta. Hagyta az egészet. Azóta csak betesznek hó elején 2 20 000-est a konyhába, az asztal szélére, a legszélére, hogy lehetőleg lehessen. De engem a Teremtő Uram segít. Sosem esik le. Valami visszatartja. Oda ragad a mocskos pénz a viaszkos vászonhoz. Gyűlöltem, hogy bejárnak, és hogy a pénzükre szorulok, de aztán rájöttem, hogy ők váltják meg a lelkiismeretüket. És azóta csak mosolygok, amikor elteszem a pénzt a tárcámba. Hiába Hedvig. Így nevezem a volt feleségem. A szeretet nem ragad oda a viaszkos vászonra. És én tudom, az Isten szeret engem. Például a rendelőben, ahol az orvos a kezembe nyomta anyámról a leletet. Mármint, hogy a mama halott. Végigmért, és azt mondta. Maga is pocsékul néz ki. Köszönöm, doktor úr, ez igazán jól esik, feleltem, de még csak el sem mosolyodott. Kéne magának egy teljes vérkép, meg ilyenek. Hát hol van nekem arra pénzem, meg időm? Kérdeztem, mire a doktor úr azt ajánlotta, ha másképp nem megy, menjek be a városba, adjak plazmát. Én meg röhögtem, hogy egy virsli, meg egy fél sör nem oldja meg a gondot. De a plazma az nem vér. Illetve vér, de nem úgy vér, ahogy a piros, hanem máshogy vér. Ebbe inkább nem mennék bele, mert nem szeretem, ha valaki olyasmiről beszél, amihez nem ért. A váróban ismertem meg Bellát. Pedig itt a faluban egy oviba járnak a fiaink, meg kiderült a vérnyomásom. Azóta sokkal jobban vagyok. Néha hiányzik, hogy nem émelyeg a világ, nem mosódik el a kép, nem hullámzik a valóság, mert egészen megszoktam, hogy olyan, mintha egy magyar filmben élnék. De aztán elkezdtem élvezni, hogy újra tudok futni. Meg a film is forgott tovább, csak realistább lett az operatőr. Mióta 2 hetente járok, lett ott egy kis társaság. Szereztek nekem szemüveget, és röhögnek a vicceimen. Soha sehol nem röhögnek a vicceimen. Már el is felejtettem, milyen az, ha örülnek nekem. És Bellát eleinte nem tudta elviselni a lányom, de aztán beletörődött. Féltem, hogy elpártol az anyjához, de még így is maradt. Etelka elkezdett óvónénist játszani a 2 fiúval, az öccsével, meg Bella fiával, azok meg valamiért hallgatnak rá.
Csak rá. Se Bellára, se rám nem. És azt hittem, ez majd kiveri nálam a biztosítékot, de sokat nevettünk az otthoni óvodai csoporton, ami egészen furcsa. Nem is tudom, abban a konyhában nevetette valaha valaki. Szóval a sok plazmánál sok haverom lett, és lassan elfogadott Bella bátyja is, a Géza, fillérekből megjavította a dácsiámat. És megint csak olyan jó ízűeket röhög, hogy rám ragad. Néha szégyellem magam ebben a sok boldogságban. Meg fordítva is van, hogy majdnem sírok tőle. Mert a fiam évek óta könyörög, hogy javítassuk meg a kocsit. Mert még sosem ült autóban. De már régen benőtte a járgányt a gaz, és amikor először mentünk, láttam a tükörben, hogy a fiam hátul törölgeti a könnyeit. Amitől nekem is megfeszítette a sírás görcs az államat. De olyan boldog voltam, mint még soha, hogy végre valamit meg tudtam neki adni, amire vágyott. Legvégül meg onnan tudtam, hogy nagyon szeret engem a Jóisten, mert próbára tett. Elmentem Etelkáért az iskolába, aztán elgurultunk az öccséért az oviba, 100 méter, de Etelka így is úgy ült az öreg Logánban, mintha hintó lenne. Könyörgött, hadd maradjon kint a kocsiban, én meg úgy hagytam neki a motort, meg ne fázzon. Évek óta nem volt ilyen bitangtél. Etelkának kellett volna bemenni az öccséért. A fiam hisztizett, kiabált, mire nagy nehezen ráadtam a kinti ruhát meg az anorákot, 4 óra is eltelt. De nem izgultam, mifelénk a faluban máskor soha semmi nem történik. Senki nem zárja az ajtót, a kocsit, de most, mire kiértem, sehol a Logi. Így becézi Ádámka, a fiam. Kiabált ő is, hogy hol a Logi, hová lett Logi? Kérdezte a gyerek, és már sírt is. Mire belőlem meg kiszaladt egy Istennek nem tetsző vallomás, hogy az még hagyján a kurva életbe, és ezt még más szempontból is részleteztem, de a nővéredet is ellopták az autóval együtt. És valóban így történt. Etelka ült a hátsó ülésen, mint valami dáma, várt minket, azt mondta, még énekelt is, úgyhogy nagyon meglepődött, hogy az a suhanc gyerek bevágódott a kocsiba, őt nem vette észre, azt mesélte a lányom, és hogy eleinte félt, kicsit bepisilt, de aztán, amikor a fiú észrevette őt a tükörben, és úgy elnyúlt az arca, mint egy farkaskutyáé, már a nevetést kellett volna visszatartani, meg a maradék pisit. 3 utcával arrébb kitette a tolvaj Etelkát, aki csak állt, nevetett, becsurgott az összes pisi, és még hetekig nevettünk rajta. Estére meglett a kocsi is. Szolgálati kocsival vittek be a Tiszaira a rendőrök, ott állt a városi pályaudvar előtt a Logi. A rendőr rám nézett, amolyan korombéli, és azt mondta, ez egy szent nap, látja, tanár úr? Én meg bólintottam, hogy szent. Ellopták a kocsimat a lányommal együtt, de végül is meglett mind a kettő, szóval lehet szent. Jobban van a fiam, mondta a rendőr, csak úgy a semmiből, minden átmenet nélkül. Én meg ránéztem. Tanítom? Igen, bólintott az apuka. Maga a tornatanára, de évek óta mindig fel van mentve. Bence jobban van? Kérdeztem vissza. Mire a rendőr megölelt. Képzelje, jobban. 13 éve rettegünk, azóta beteg, és most jobban van. Valami plazmagyógyszert kap, mert vannak olyan emberek, akik adnak, mondta. Én meg bólintottam, hogy tényleg szép ez a nap. És egyetértek, hogy szent is. Beültem a Logiba, még intettem neki, letekertem az ablakot, hadd vágjon be a hideg szél, vigye ki a pisi szagot. Bekapcsoltam a rádiót, és csak harsogtam, ami szólt, hogy aki hű volt hozzám, nincs mit megbánnia.